Sziasztok, Lütpet Junior vagyok. Ezt a maszkos logót azért csináltam, hogy cserbemutatókat, köszönöm szépen, cserbemutatókat, zenéket, filmeket, filmparódiákat, zeneparódiákat tegyek fel, és a heti kérdésünk, vagyis már 2 hetes, de mindegy. Van egy időérzéked? Jó, nem baj. Okok. Ezt most nem akarom felsorolni. Azért csúsztam ennyit, mert elfelejtettem a csatornámat. Nem, csak vicceltem. Más dolgom volt. Na tehát az volt a 2 hetes kérdésünk. Egy időket kértem tőletek, hogy miért szeretitek Neymart és Ronaldót. Erre még mindig nem válaszoltatok. És Messi, ugye? Természetesen kérem, hagyhatjuk a kis pici argentin bolhánkat. Aki 6000 emberen átmegy, átküzdi magát, nem nehezen. Mindegy, és erre kérlek válaszoljatok. Köszönöm szépen a sok feliratkozónak. Lájkoljatok engemet, és iratkozzatok fel még többen. Sziasztok!